Micsoda? Mesélj, amit akarsz. El kell vállalni. Nem szabad ezt elnyomni magunkban, semmilyen körülmények között. És amúgy engem ez dühít a keresztényekbe, hogy ahogy Kata is mondja, hogy egyszerűen nem akarnak még hallani se róla. De hát emberek vagyunk, engem szeressék. Ezt mondja az Isten igéje. Musical filmet akartunk, aztán mi lettünk a főszereplője a filmnek. Hogy testvérem, és akkor muszáj volt ezt. Mégiscsak a vérünk. Meg a testvérünk. Testvérünk, nem úgy megy ez nálunk. Én meg már elfogadtam. Hey, gyere, gyere, gyere! Hárman vagyunk mi testvérek, senki sem választha el minket. Még a világ lesz, összetartozunk.